Well, as I came out onto the street this morning, I thought, wow, what a beautiful day. Reggel az utcára léptem, azt gondoltam, hogy ez egy csodálatos nap lesz. And then to be able to come to church and worship together with friends. Aztán eljöttünk a gyülekezetbe, hogy együtt dicsérjük az Urat barátokkal. Makes Sunday a special day for me. A vasárnap az olyan különleges nap nekem. And I would like to talk a little bit this morning about, can I trust God completely with everything in my life? Ma reggel arról szeretnék beszélni nektek, hogy megbízhatom-e Istenben az életem minden dolgával. I think it's easy to trust God when things are going well, correct? Ugye nagyon egyszerű benne bízni, amikor jól vannak a dolgok. It's easy when we have everything that we need financially. Nagyon könnyű, ha pénzügyileg mindenünk megvan. And then when there's no problems. És amikor nincsenek gondjaink. But what about, can we trust God when things don't go as we planned? De bízhatunk-e benne, amikor nem a tervek szerint mennek a dolgaink? Psalm 127 says, our focus should be on God. 127. Zsoltár arról beszél, hogy a fókuszunknak Istenen kell lenni. Unless God builds the house, Ha Isten nem építi a házat, we labor in vain. akkor hiába fáradozunk. Unless the Lord guards the city, Ha nem óvja a várost, the watchman keeps wake in vain. hiába óvják azt az őrök. It is vain for you to rise up early and retire late, and to eat the bread of painful labors. Hiába keltek korán és feküdtök későn, fáradtsággal szerzett kenyeret esznek. But God gives to His beloved even in His sleep. De akit az Úr szeret, annak álmában is ad eleget. In other words, we can totally rest in God with everything and trust God with everything in our lives. Más szóval megnyugodhatok Istenben, és az életünkben mindennel bízhatunk benne. Have you ever gone to sleep worrying about something? Volt már olyan, hogy úgy feküdtetek le, hogy valami miatt aggodalmaskodtatok? I think we all have. Szerintem mindannyiunknak volt már. But you wake up in the morning and maybe that problem is completely worked out. De talán reggel felébredsz, és a probléma megoldódott önmagától. Or at least you have thought of something of a way to get through the situation. Vagy legalább eszedbe jutott valami, hogy átvészeld ezt a helyzetet. But no matter what happens in our life, we can trust God with all things. Nem számít, hogy mi történik az életünkben, mindennel kapcsolatban bízhatunk ő benne. He will provide all of your needs financially. Minden tekintetben kielégíti a szükségleteidet pénzügyileg is. And even when there is a financial issue, God will be with you and help you in every situation. És hogyha van is valami pénzügyi kihívás, akkor veled lesz minden helyzetben. And we can go to sleep every day and rest peacefully, knowing that God is in control. És minden éjjel nyugodtan hajthatjuk a fejünket nyugovóra, tudva, hogy ő a kezében van az irányítás. For when we worry and fret about something, aren't we taking control? Amikor valami miatt nyugtalankodunk, akkor gyakorlatilag nem a kezünkbe vesszük az irányítást. And then also we can worry and fret and things not go as we would like. És talán aggodalmaskodunk a dolgok miatt, hogy nem úgy történnek, ahogy szeretnénk. But I think the most important part of this is taking the time daily for God. De szerintem az egyik legfontosabb aspektus ennek az egész kérdésnek az, hogy minden nap időt szánunk arra, hogy Istennel legyünk. It is easy to get so busy that we don't take the time to pray and read our Bible. Könnyű nagyon elfoglaltnak lenni, hogy nem imádkozunk, hogy nem olvassuk az igét. We can get caught up in our own plans, even important plans. Lehet, hogy a saját terveink hálójába keveredünk, az is lehet, hogy ezek nagyon fontos dolgok.
and not take the time for God in our lives. És nem szánunk időt neki az életünkből. And I know in my own life, if I take that time daily, things go much better. És a saját életem alapján is tudom, hogy ha naponta odaszállom neki az időt, akkor valahogy jobban mennek a dolgok is. What we're talking about is starting each day by inviting God into our life and into our plans. Minden reggel úgy indítjuk a napot, hogy meghívjuk őt az életünkbe, meghívjuk őt a terveinkbe. And asking Him to help us to make good choices and right decisions. És kérjük, hogy segítsen nekünk jó döntéseket és jó terveket hozni. But we need to have God help us to build our family, build our homes, build our relationships. Arra kérjük, hogy segítsen nekünk, segítsen építeni a családunkat, a kapcsolatainkat. And that means trusting God. És ez nyilván azt is jelenti, hogy bízunk benne. That He is in control. Hogy az ő kezében van az irányítás. Proverbs 3, 5, and 6 says, "Trust in the Lord with all your heart, and do not lean on your own understanding." Példabeszédek 3-5-6 azt írja, hogy bízzál az Úrban teljes szívből, és ne a magad eszédet támaszkodj. In all your ways acknowledge Him, and He will make your path straight. Minden utadon gondolj rá, és ő egyenlíteni fogja ösvényeidet. So what about when trials come? Mi van akkor, hogyha megpróbáltatások jönnek? In James 1 it says, "Consider it all joy, my brethren, when you encounter trials." Jakab 1 azt írja, hogy testvéreim, tartsátok nagy örömnek a különféle megpróbáltatások érnek titeket. Because knowing that the testing of your faith produces endurance. Tudjátok, hogy hitetek próbáljának álhatatossága gyümölcse. So trials are for our good. Így elmondhatjuk azt, hogy a próbák jót tesznek nekünk. And if you are lacking wisdom, it goes on to say, ask of God. Ha pedig nincsen bölcsességünk, akkor kérhetünk tőle. Who gives to all generously. Aki mindenkinek bőkezően van. We all face trials, don't we? Mindannyian találkozunk próbákkal az életünkben, igaz? And I think it's easy to get into a state of complaining. Why do I have problems in my life? És könnyű beleesni egy olyan állapotba, ahol csak panaszkodunk, hogy miért vannak ilyen próbák az életemben. James says, count it all joy. Jakab viszont azt mondja, hogy örömmel vegyétek a próbákat. Face every situation in your life with joy and trust. Hogy menjünk bizalommal és örömmel minden szituáció felé. I'll have to admit that I don't always accomplish what I'm talking about this morning. De be kell vallanom, hogy nyilván nem sikerül ezeket mind megtennem a saját életemben. There's times when I complain. Előfordul, hogy panaszkodom. And then God very quietly says, Ed, why are you complaining? És akkor Isten csendesen megszólít, hogy Ed, miért panaszkodsz? Why don't you trust me with this situation? Miért nem bízod rám ezt a helyzetet? And when I trust Him, God helps me through that situation. És ha benne bízom, akkor Isten elsegít a helyzetem. And it never is as bad as I think it's going to be. És igazából sohasem olyan rossz, mint ahogy elképzelem azt. We're talking about peace that God can give us in every situation. Arról a békéről beszélek, amit Isten tud nekünk adni minden helyzetben. And that even in trials we can joyfully and peacefully rest in God. És még a próbák között is örömmel és békességben nyugodhatunk meg őben. Joyce Myers writes, I finally realized that God was not going to do things my way. Joyce Myers sorolja ezek, hogy végre rájöttem, hogy Isten nem úgy fogja elvégezni a dolgokat, ahogy elképzeltem. He placed people in situations in my life that caused me to want to quit the whole process. Olyan helyzetekbe
kerültem, hogy az egész folyamatból kiléptem volna a szívem szerint. But God doesn't want us to argue, Isten nem azt akarja, hogy peresenénk, veszekedjünk vele, but simply say, yes, Lord, your will be done. hanem hogy azt mondjuk, hogy igen, Istenem, legyen meg a te feladatunk. And it's so much easier when we totally rest in God. És ez sokkal könnyebb, amikor teljesen Istenben nyugszunk. And we can learn from the situations in our life. Tanulhatunk életünknek a helyzeteiből. Here's my thinking of what these verses are saying to us this morning. Megosztom nektek a gondolataimat, hogy ezek a dolgok mit is jelentenek nekem. I think God sometimes pushes us into a difficult situation just to see what we will do. Szerintem Isten időnként azért érz minket nehéz helyzetekben, mert szeretné, hogy mit fogunk tenni. But He doesn't leave us alone. De nem hagy minket egyedül. He never forsakes us. Nem hagy el minket. And even in the midst of our trial, He is there to help us and to encourage us. Még a próbatételek közepette is ott van, hogy bátorítson és segítsen minket. So our trials are to make us better people. Próbatételeink célja az, hogy jobb emberekké váljunk. But then God always asks for more from us. De Isten aztán mindig többet kér tőlünk. And sometimes He tests us by how we are willing to handle money. Időnként megpróbál minket, hogy hogyan vagyunk hajlandóak a pénzt kezelni. Your attitude towards money is a barometer of your whole outlook on life. Hiszen a pénzhez való hozzáállásunk valójában a fokmérője annak, hogy hogyan látjuk az életet. And one way to test that is to give to God. És az egyik megpróbáltatása ennek az, hogy adjunk Istennek a pénzt. And to give generously when we see needs around us. És hogy bőkezően adjunk, hogyha szükséggel találkozunk vele. In Malachi 3, it talks about our tithe, giving of our tithe to God, giving 10% of our income to God. Malakiás 3-ban erről esik szó, a tizedről, hogy a bevételünk 10%-át Istennek adjuk. And it says here that if we do not tithe, it is robbing God. És azt mondja, hogy ha nem adunk tizedet, azzal megdobjuk őt. I can remember there was a time in our life when we were struggling financially. Emlékszem, volt egy időszak az életünkben, amikor nagyon nagy kihívások előtt voltunk pénzügyileg. We were newly married. Friss házasok voltunk. We moved to Florida almost immediately. És akkor szinte egyből Floridába költöztünk. And it just so happened that we got married in 1979. 1997-ben házasodtunk. 79. And right at that time, the economy crashed. 79. És akkor, pont akkor zuhant össze a gazdaság. Yes, I am old. Azt hittem, hogy sokkal fiatalabb vagyok. I want to be. So, yeah, you can do the math and figure out that I'm now 68 years old. Ez alapján nyilván kiszámolhatjátok, hogy 68 éves vagyok. But we were not hardly making any money. Ebben az időszakban szinte semmi bevételünk nem volt. I think many weeks we had like $25 of income. Sok olyan hét volt, hogy kb. $25, 10,000 forintnyi bevételünk volt. That was more, we could spend, you know, it was, things were a lot cheaper back then. Igaz, hogy akkor még sokkal olcsóbb volt minden. But still, by the time we bought groceries and put gas in our car so we could go to church, there was sometimes nothing left. De sokszor volt arra példa, hogy csak bevásároltunk élelmiszert, és megtankoltuk a kocsit, hogy elmehessünk a gyülekezetbe, szóval hogy Isten megszólított, hogy ez a pénz miatt aggódsz, bízz bennem. And I began trusting God, and we began giving the little bit of tithe from our income. És elkezdtem a bizalommal belévetni, és elkezdtem adományt
megfizetni abból a kevésből, ami volt. And God began meeting our needs. És Isten elkezdte a szükségleteinket megadni. And we even were able to cover our rent, and all of the things that we needed were paid. És hirtelen képesek lettünk még a lakbért is befizetni, meg mindent, amire szükség. And I don't even have any idea how we made it through that time. Nem is tudom, hogy azon az időszakon, hogy mentünk keresztül, hogyan vészeltünk át. Thankfully, it was only about 6 months. Hála Istennek, csak fél évről van szó. And we moved back to Ontario, Canada, and began working for my father-in-law. És utána visszamentünk a családhoz, az apósomnak kezdtem dolgozni. What I'm saying this morning is that we can totally trust God with everything in our lives. És ezzel csak azt szeretném ma reggel mondani, hogy teljes bizalmunkat Istenbe vethetjük, bármiről is legyen szó. And trust that He will meet every one of our needs. Bízhatunk benne, hogy minden szükségünket betölti. And that involves giving generously. És ez azt is jelenti, hogy bőkezően adhatunk másoknak. As soon as we receive our income, to give of tithes to the church. Abban a pillanatban, ahogy megkapjuk a bevételünket, adhatunk tizedet az egyháznak. And it says here that God will pour out a blessing that we won't be able to contain. És az az ígéret, hogy Isten olyan áldásokkal áraszt el minket, hogy ezt el sem tudjuk képzelni. And I'm amazed at how God has helped us to live fairly comfortably on the income that we've had in our lifetime. Csodálattal gondolok arra, hogy Isten nagyon volt képes arra, hogy elég nagy fokú kényelemmel éljük az életünket abban, amik volt. In fact, I think God has poured out blessings upon us because we have given our lives and our income to Him on a regular basis. Azt gondolom, hogy ennek az is az oka, hogy a viszonylag kevés bevétel ellenére is rendszeresen adtunk az ő ügyére. And as for others looking on, this may seem crazy or silly. Tehát, hogy ez kívülről nagyon furának, vagy akár őrült dolognak hangozhat. For it's natural for all of us to be selfish and want to take everything for ourselves. Hiszen valahogy az embernek a része az, hogy valamennyire önzőek vagyunk, és szeretnénk mindent magunknak megtartani. But we are not to listen to those around us. De nem kell a körülöttünk lévőkre hallgatnunk. But to trust God. Istenben kell bíznunk. And my prayer for myself and all of us this morning is that we don't get distracted by things. És az imádságom ma reggel magamnak is, és nektek is, hogy ne vonja a figyelmünket az a sok dolog, ami körülöttünk. That we don't lose our focus. Ne veszítsük el a fókuszt. And that we trust God in every area of our lives. És Istenben bízunk az életünk minden területén. For unless God builds our house, hiszen hogyha ő nem építi a házat, unless God is first place in our lives, ha nem ő áll az első helyen az életünkben, we labor in vain. akkor hiába való a fáradozásunk. But when we trust God, He gives the increase and He helps us with every situation. De ha bizalmat belévetjük, akkor ő adja a növekedést, és ő ad segítséget minden helyzetben. And God guards us and watches over us. Ő őriz minket, ő vigyáz ránk. And blesses us beyond what we can imagine or think. És olyan módon áld meg minket, amit el sem tudunk képzelni. And I trust God will help all of us to keep our trust in Him. És remélem, hogy mindannyian belé tudjuk venni a bizalmunkat. And allow Him and to trust Him through all the trials and testings that we may face. Ebben az összes próbatételben, megpróbáltatásban tudjuk őt bizalommal megfogadni. And let Him test our faith.
és engedjük neki, hogy próbák eljállítson, hogy megpróbáltasson, hogy megpróbálja a hitünket. And keep our trust in Him. És belégessük a bizalmunkat. Amen.